Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Klasszik Kaszni legújabb adásában. Ma a Maróti Oldtimer Farm autóit fogjuk nektek bemutatni. Ő a legidősebb autó, de egy 20 hányas T-modell? Ő 24-es, már azért a vége felé van a gyártásnak, tehát azért itt már eléggé hajaz az A-modellre, de még mindig próbálják a rókáról lehúzni az utolsó bőrt. Mivel nagyon jó fogyott és olcsó volt, ezért nem nagyon változtattak a koncepción, hanem gyártották forma szájba szó szerint. Tehát itt azért sokat nem kellett gondolkodniuk. A festésbe az szerintem ecsettel volt lefestve némelyik, néztünk egy pár eredeti festést, tehát eléggé megrogyott festékek voltak, eléggé fénytelenek. Tehát az a baj, hogy amiket most restaurálnak vagy felújítanak autókat, sokkal jobban néznek ki, mint amikor legordültek a gyártószalagról. Ebből gyártottak 15 millió körüli darabszámot. 15 milliót, így van. És hát volt, amikor a világon az eladott új autók 3/4, vagy de legalább a fele az T-modell volt. Ha parkolóba elhagytad, akkor nem találtad meg többet, mert ugye mindegy, még fekete is volt. Fekete volt, meg egy az egész. Tehát szerintem volt olyan, hogy keresték, hogy melyik hol van, meg kié, mié. Tehát itt még azért nagy trubájuk nincsenek benne, mert nem volt, amit ellopjanak, meg azért nem volt az egyszerű beindítani. Most azt néztem, hogy ugye kurblis indítós, sofőroldali ajtó nincs, vagy van? Van, de a kéziféktől, meg effektíve a váltókartól nem tudsz beszállni, tehát elég macerás, és ezért mindig a jobb oldalról mászott be mindenki. Elég kicsi hely van benne, most annak tűnik. Viszont... Azt tudni kell, hogy abban az időben az emberek azért egy 10-15 centivel alacsonyabbak voltak átlagban, mint mostanában. Tehát ez ahhoz képest ez egy normál autó méretre, de a francia autók is, meg az olasz autók is azért ilyen kicsik, mert az emberek nem voltak nagyok, nem magasak. Igen, viszont a hasmagasság az egész nagy. Ugye erről tudni kell azt, hogy annak idején még az úthálózat nem volt rendesen kiépítve. Semmi úthálózat nem volt, úgy lehetne mondani. Tehát ez ment árkon, bokon, tökön, babon keresztül szó szerint. Itt nem számított semmi. Tehát elfért. Tehát kipufogót javítani, vagy olajat cserélni, olajszintet ellenőrizni, tehát könnyű. Hát igen, mert van rajta rükvercpedál, igen. Gáz nincsen, ahhoz van külön van gázkar. Egy kézigázunk van, tehát azt lehet látni. Tehát a kézifék az effektíve a váltókar is. Van egy 1-es fokozat, és van egy 2-es fokozat. 1-es fokozatban teljesen benyomva indul el az autó előre. Ezt a bal pedállal tökig lenyomva ott érjük el. Amikor 2-esbe fölvált, megvan a sebesség, akkor csak egyszerűen el kell engedni, és akkor fölvált magától. A hátrameneti fokozat az a középső pedál, és van egy jobb pedálunk, ami az átlagautóban a gáz, ezen a fékpedál. Ez a gázkar, tehát ezzel adagolom az üzemanyagot, igaz a gázt. Ez egy folytószelep a karburátorhoz, ez a szivatója. Nagyon szereti, hogyha jó meg van szívatva, szó szerint, amikor ömlik a karburátorból az üzemanyag, akkor indul jól. És van egy gyújtásállítás, amit menet közben is kell egy kicsit igazgatni, hogy rendesen működjön a jármű. És azt mondom, hogy a szélvétőt azt ugye ki lehet nyitni, ez volt a korabeli légkondi? Hát nevezhetjük annak. Tehát ilyen csavarokkal kellett fölazítani, és akkor lehet billenteni, ha ez engedi most jelen pillanatban, mert mostanában ez nem volt mozgatva, igen, ez nem engedte. Az ő korában ezt már el lehet nézni. És akkor így vissza. Na és akkor most be is lehet ezt zárni, és ennyi az egész. kerítgeti a levegőt. De mondjuk nekem ez pont nem jó, mert pont ezen magasságban van, azért is kell egy kicsit megtörni. Hát jó, de ezt ilyen 1.70-esekre tervezték, Hát, mint én arra vagyok. tökéletes volt, az tény és való. A motorja egy 4 hengeres 3300 köbcentis. Nézzük meg azt is. Itt van a kis erőmű, ez egy 4 hengeres 3300 köbcentis, és az érdekesség, hogy egybe van öntve a váltóházzal is. Magyarul, hogyha ott valamit csinálni kell, akkor az egészet ki kell venni. Hát nem lehet külön a váltót levenni, hanem ki kell venni az egész motort, váltót.
tehát előre van megfogatva, meg középen van egy bak, amire fölül az egész, meg hátul a kardán van, úgyhogy egyszerű, mint a fajék. Ugye még kurblis indítós. Voltak belőle önindítósok is, hogy azzal mi volt a helyzet? Volt önindítós is, ez is önindítós, csak az előző tulajdonosnak visszarúgott, nem volt jó a gyújtási része, és meggörbítette az önindítónak a tengelyét. Most az javítás alatt van, és azért indítjuk kurblival, de elég jól indul, bár kicsit tornászni kell. 2 zsíros kenyeret azért reggelről be kell tolni. Tehát majd el is visszük vezetni, mindjárt kipróbáljuk, csak előtte nézzük a többi autódat is. Nézd, van ez egy Limus. 20-as évek, ugye? Ez 29-es, U30 a kódneve hivatalosan. Ő benne egy 4 hengeres motor található, ő még az aránylag az olcsó verzió. Oldalszelepelt. Itt már az érdekesség, hogy 29-ben megjelenik az AC pumpa, és a vákuumos üzemanyag ellátása az megszűnik. Már kapott vízszivattyút, az autó az 6 voltos hivatalosan, ez 12-re át lett alakítva, mivel jobban használható. Én ezt szoktad mondani, amikor viszik őket filmezésre, és akkor van nagy halál, amikor ráköti a spanifert magára a faanyagra, ugye? Igen, ezért kezdtük el mi saját magunknak szállítani az autókat, mert egyes szállítókkal nem voltam megelégedve, és hiába mondod el neki, hogy a fát azt ne húzza, mert el fog törni, tehát ő meg áthúzza a felnén a spanifert, az nem a legjobb megoldás. Egyrészt a festéket is csiszmárolja le lóra, meg a fát is eltörheti. Tehát ezek 80-90 éves fák, tehát itt vigyázunk, tehát nem is úgy vezetjük, kerüljük a kátyút, nem próbáljuk erőltetni a hirtelen manővereket, mert ez akármikor törhet. És ennek a kocsinak mi a története? Hát én ezt kintről vettük, egy udvaron volt letakarva egy ponyvával, és én hátulról kezdtük kicsomagolni. Nem akart eladni a tulajdonos, de nagyon megtetszett a hátsó ablak, hogy ovál, és addig gruzsoltam neki, még eladta nekünk. Roncsállapotba került ide, tehát a teljes belsejét át kellett kárpítozni. Tehát a motorjához, váltójához nem kellett hozzányúlni, de belső festést és egy teljes kárpítos munka kellett neki. Igen, ő egy 28-as Graham Page, ő egy 614-es modell. A 14 arra utal, hogy 4 sebességes váltó volt benne, ami egy feláras váltó, tehát a legtöbb autó úgy mondom, hogy 95%-ban csak 3 sebességes váltóval létezett. Ő benne egy 4 sebességes váltó van, és egy 6 hengeres nagy motor, ami ugyancsak oldalszelepelt. Ezt az autót 86-ban felújították, azóta úgy így van. Tehát nem lett azóta szétszedve, vannak rajta karcok, hipli-huplik, de mi így szeretjük. Következőre azt mondtad, az egy Renault KZ4-es? Ő egy Renault KZ4-es, ő egy eredeti patinás darab, 4 sárvédőjét festették már, de magát a jármű testét azt nem. Tehát ő eredeti, azért ilyen kicsit ütöttes, kopottas, ezt Dél-Franciaországban találtuk, onnan került be. A kárpítozása részbe felújított, ő benne csak egy 4 hengeres motor van. Hát annyi az érdekessége, hogy effektíve a Chryslernek a karosszériáját mondjuk úgy, hogy megvették, és az lett egy picit továbbfejlesztve, mert a Chryslernek a motorsátorig ugyanaz a karosszériája. Sok benne a fa még, tehát a padló, az ajtó, és föl van szögelve a sárvédő része hátul is, tehát elég sok fa van a kocsiban. Tehát ő neki maradt eredeti kárpita, a tető például az eredeti maradt, tehát a sötétebb szürke anyagok azok mind kárpitozásra kerültek. Jobb kormányos a kocsi, azt tudni lehet róla. Ugye ez mikor Y valahányas? Ő 30-as pontosan. 30-as? Kurblinak is megvan még a helye, ez önindítós volt, vagy itt még kellett kurblizni, akkor ugye Európában hogy volt? Ez önindítós, de viszont Dino-starter, tehát együtt van az önindító a dinamójával. Na viszont itt a következő az már ugye egy Traction Avant, hivatalosan ez 11 vagy 12 CV? Ez egy 11 CV, ez az én agymenésem, úgy mondom, tehát ebből soha nem elég, és ez
nekem ez a, nem is tudom, hogy mondjam, tehát ha van, akkor kell, hogy legyen mindig, és ebből mindig veszek másikat. Ebből most már megvan a kódkerekes kivitel, és van egy későbbi a koffer kivitel. Ez, amit nézünk, ez most egy normál verzió, ez a nagy kasznis, amiben jó el lehet férni. Érdekessége az, hogy igaz, itt már fronthajtás van, francia az megfordította, elől van a váltó, és úgy van a motor. Ugye maga a váltó is elég érdekes, maga az elrendezés, vagy a kivitelezése, mert ezt ugye te tehénfaroknak szoktad hívni? Így van, én tehénfarok. hívom. Hát ki, hogy franciák általában tehénfarok, de Európában igen a mustáros kanálnak a francia származása miatt. Itt az ajtó nyitása miatt, mert kifelé nyílik, öngyilkos ajtó van rajta, a másik az már, a hátsó az normálisan, ez nyílik kifelé, és kifelé lőni egyszerűbb volt belőle, de Mafia autónak effektíve a 6 hengeres változat volt jó, mert az nagyobbik és erősebb és trapabíróbb, tehát abban egy 6 hengeres 2,5-es motor van, ami azért már az szépen szedi a lábát.